Megtelt a kakasdi faluház a Hungária takarék 230 munkavállalójával. A vállalat téli munkatárs napján 5%-os alapbéremelést lehetett nyerni tombolán, és az 500 ezer forintos pénzjutalommal járó takarék kiválóság díját is kiosztották, melyet idén a vállalatnál 15 éve dolgozó Kis Renáta vehetett át. Abszolút meglepetés, még mindig a hatása alatt vagyok. Nem gondoltam, hogy akár jelölve is leszek erre a díjra, mert számomra elvárás az, hogy az ember a napi kihívásokkal maximálisan tevékenykedjen, hiszen ez a dolgunk, ezért ülünk a helyünkön, és ezért kapjuk a fizetésünket. A dél-dunántúli régiót lefedő takarékcsoport tavaly 250 millió forintos nyereséget könyvelhetett el. 90 dolgozója 49 millió forintnyi jutalékot vihetett haza. Gáspár Csaba ügyvezető igazgató a szakmai napon a reményét fejezte ki, hogy 2019-ben ennél is jobb eredményeket érnek el, és a Takarékbank módosuló stratégiája nem hat ki a teljesítményre. De az egész stratégiaváltásnak a lényege az, hogy megpróbáljuk fölvenni a kesztyűt azokkal a Magyarországon működő banki szervezetekkel, akik ma, mondjuk ki őszintén, bizony hatékonyabban, eredményesebben, a modernebb banktechnikával tudnak dolgozni már, mint mi. Egy picit elment az idő a takarékszövetkezetek mellett, országos kitekintésben mondom ezt. Zárójelbe azonban beletenném, hogy mi arra nagyon-nagyon büszkék vagyunk itt Tolna megyei központtal működő Hungária takarékként, hogy egy picit talán a Hungária kivétel ebből az egész nagy családból. 2018-ban döntötte el a takarékcsoport, hogy univerzális bank alakul a takarékszövetkezetekből, és 25-30 milliárd forintos költségcsökkentési tervet hajtanak végre 2020-ig. Ennek részeként a kirendeltségek harmadát, vagyis 300 bankot zárhatnak be a közeljövőben. Tolna megyében azonban nem zárnak be fiókot, ám Bátán, Aparhanton, Madocsán és Baracson nem lesz pénzforgalmi szolgáltatás, de banki ügyeket továbbra is lehet majd ezeken a helyeken is intézni.